Halihó, hölgyek és urak, itt Adraszor, és a mai tutoriálban pedig megmutatom, hogyan ne foglalja el az egész Winchestereteket a Medal program. Mint láthatjátok, nekem 18,5 GB editem van, de hogyha megnézzük, hogy mennyi helyet foglal a Medal, így a fájlkezelőben, akkor az már majdnem 70 GB. És hogy ezt hogyan lehet? Úgy, hogyha megnyomod a gombot a Medalban, akkor abból lesz egy klip. Most fontos megjegyezni, hogy a klipes felvételt magyarázom most a Medálnál, nem pedig a session-eset. Na, és akkor lesz egy klip. Abból tudsz csinálni egy editet. És végül az editet nézed meg a programban. De attól még ott lesz a klip, ami például jelen esetben mondjuk egy 30 másodperces edit, szóval én például elég nagyra 5 percesre szoktam beállítani azt, hogy amikor megnyomom a gombot, mennyi idővel ezelőtti vegyen fel. És akkor ez már lehet például egy fél gigabyte is, fél gigabyte. Amíg az edit csak ilyen, nem tudom, 100 megabyte. És ezért van az, hogy elfogy a tárhelyed, miközben csak 18 GB-ot mutat a Medal, de közben sokkal több van fájlban. De szerencsére a legutóbbi frissítésben a Medalnak beadták azt, hogyha kitörlöd a klipet, akkor szerencsére nem mond egy errort. Ezt ezelőtt azt mondott. Mert ezelőtt errort mondott, amikor le akartad játszani Medalban. Akkor most már meg lehet csinálni, hogy ugye kitörlöd. És akkor lesz sok tárhelyed. Mindjárt mutatom, hogyan tedd meg. De nagyon figyelni kell, mert van egy fontos szabály, amit be kell tartanod. Szóval megmutatom, hogyan kell. Például itt van egy vágott felvétel. Ezt megnézzük, hogy ez a file hol van az eszközön belül. Megnézzük az eszközön, hogy hol van. Itt az edit mappában van. Ezért is írja a kötőjel editet a végén, de hogyha kimásoljuk a nevét az edit nélkül, és visszalépünk egyet, és a clips mappába belemegyünk, akkor itt lesz az eredeti videó. És akkor, hogyha ezt az eredeti videót kitörlöd, akkor Medalban eltűnik, hogy visszaállítsd eredetire, mert például itt nem csináltam meg, és itt van. És ezt kell minden egyesnél megcsinálni, minden egyes videónál, de megmutatom, hogyan kell hatékony. És ezt azért mondom el, mert remélhetőleg nem változtatnak ezen, hogy újra hibás legyen, hogyha kitöröljük az eredeti fájlt, de biztonság kedvéért mindenki tesztelje le, hogy még mindig így van. Hát a jövőben változik, be nem olyan színű, de vigyázni kell, mert van itt egy nagyon fontos dolog. De hogy ezt hatékonyan tudjuk csinálni, ahhoz elő kell készíteni pár dolgot. Még kell hozzá azt, hogy egy klipet akarunk megnézni, nem egy editet. Mert például jó az, ahogy van, nem vágtuk meg. Szerencsére a Medalban van erre egy külön beállítás. Az a beállítás, hogy ide megyünk, a jobb felülre, ez az ikonhoz, a keresés mellett. És ott a file size-ra rányomunk. És kiválasztjuk a types-nál a clip. És hogyha itt vagy, akkor manuálisan egy külön mappába le kell minden egyes eredeti fájlt, aminek látod 5 perc, mert én annyira állítottam be, így a felvevési időt. És így mindegyiknél manuálisan így ki kell jelölned, itt van a fájl, és akkor azt egy külön mappába áttenni későbbre, mert majd kelleni fog, aztán persze majd mondom a többit. És ezt így akkor megcsinálod mindegyikkel, amelyik ugye így 5 perc, vagy hát le kell mozdulni ugye a felvevési időt, vagy ami így hasonló.
úgy értem, hogy ilyen 3 másodperc eltérés, vagy ilyesmi. Ami más, az eddig azzal nem kell most foglalkozni. És akkor ezt el kell végezni minden ilyen klippel, ilyen eredeti felvétellel. Nagyon fontos, hogy mindegyiken meg legyen ezt csinálva, mert hogyha egy is kimarad, akkor a következő egyben utolsó lépésben sajnos el fog veszni. Szóval kétszer-háromszor nézd meg, hogy mindent áttettél egy másik mappába, amit ugye át kellett ilyen klippet. És aztán meg csak annyit csinálsz, hogy így, hogyha mindennel végeztél, amit mondtam, hogy így mint egyszer mutattam, oda mész ugye a Clips mappába, akkor csak ugye Ctrl-A és törlés. Aztán meg így, amit ugye ezelőtt kigyöltettünk, azt is így mindegyiket kijelölöd és visszamásolod. És akkor meg is vagyunk. Voilà. Van tárhelyed. A felesleget kitöröltük, ami meg kellett, az ott maradt. Ciao.